Köszönöm szépen, köszöntök mindenkit, és a legelején elnézést kell, hogy kérjek a hangomért, és nem tudom, hogy fogom hangilag bírni az egészet a végéig. Nem fertőzök már régóta, de egyszerűen a hangom az már több mint 2 hete nem akar visszajönni rendesen. No, hát valóban az Eurosense-től jöttem. Zsolt azt mondta, hogy légi távérzékelés, de hát szűkebben a légi távérzékelésen belül is, ami feladatot kaptam, az a légi lézerszkennelés bemutatása, tehát szűken én csak a lézerszkenneles légi távérzékelésről fogok beszélni. És az elején rögtön egy kis megjegyzés Bálintnak az előadásához. Ő azt mondta, hogy a légi lézer technológia az nem a kis és közép vállalkozásoknak a pályája. Én ezzel azért vitatkoznék, mert attól függetlenül, hogy hát a kis és közép vállalkozások nyilván nem fognak repülőgépet és légi szkennert, szenzorokat vásárolni, de hát mi az adatokat azért csináljuk nagyrészt, hogy utána a kis és közép vállalkozások azokkal az adatokkal dolgozni tudjanak, és ebben a PCS-nek fontos szerepe lehet. Tehát ez a mai szimpózium is pont azt célozza, hogy akár a légi távérzékelt lidar adatokat a kis és középvállalkozások használni tudják, hatékonyan tudják használni, akár a mindennapi munkában. Az már egy másik kérdés, ami szintén elhangzott itt a Bálint előadásában és a hozzászólásokban is, hogy hát ugye a földmérőknek az egyik legnagyobb piaca az ingatlan nyilvántartási térképeknek a karbantartása, felújítása. Azt már nem is merem mondani, hogy készítése, mert évtizedek óta új földmérési alaptérképet már nem is készítünk. Tehát ezen a téren is, majd erre külön ki fogok térni, bizony lenne tennivaló bőven, és műszaki lehetőség is. De hát akkor elkezdeném az előadást. 5 csoportba szedtem a mondanivalómat. Először egy nagyon rövid, pár mondatos bemutatót arról, hogy egyáltalán kik vagyunk, mik vagyunk, és ez tényleg nagyon röviden. A második részben arról szeretnék beszélni, hogy mi is a lézerszkennelés, és hogyan működik, mire jó. Hát itt helyszűke miatt nem írtam oda hozzá, hogy a légi lézerszkennelés, de hát én csak azzal fogok foglalkozni. Aztán egy következő részben azt a kérdést szeretném majd egy kicsit boncolgatni, hogy miért szeretjük a lézerszkennelést, a légi lézerszkennelést, vagy miért nem szeretjük. Aztán a következő részben egy véleményem szerint nagyon fontos dologra szeretném felhívni a figyelmeteket, amit én úgy fogalmaztam meg, hogy egy paradigmaváltás következett be az 1990-es évek végére, majd erről abban a részben részletesebben szeretnék beszélni. És hát az utolsó részben szeretnék bemutatni néhány tipikus alkalmazást, és ezekben az alkalmazásokban a PCS alkalmazását. Délután még lesz egy Eurosense-es bemutató, kollégám majd prezentálni fogja, ahol kimondottan a PCS-es alkalmazásokról lesz szó. Hát akkor kezdjünk neki. Az első, amire megígértem, hogy tényleg nagyon rövid lesz, az az Eurosense Kft. Bemutatása. Tehát először is az, hogy mivel foglalkozunk. Hát légitávérzékeléssel, mindenféle légitávérzékeléssel, ebben egy rész a lézerszkennelés, de hát alapvetően légifényképezéssel, illetve minden más szenzorral készült adatokat
gyűjtünk. DTM, DSM készítés, ami különböző módszerekkel készülhet fotó alapon, készülhet lidar alapon. Sztereofotogrammetri térképezés, erről majd még egy kicsit fogok szólni a végén. Hagyományos és true ortofotó készítés, akkor, amikor az Eurosense Magyarországra jött, hát annak már 32 éve, akkor a legprogresszívebb új termék az ortofotó volt, még nem ismerte senki. Ez tényleg nagyon új volt, és megpróbáltunk annak idején mindjárt az élére állni ennek az ortofotós technológiának. Nyugat-Európában is, és a világon mindenhol akkor a digitális ortofotó készítés még nagyon gyerekcipőben járt, és olyan 1 méter, fél méter felbontású digitális ortofotók készültek, és akkor mi megcéloztuk azt, hogy olyan ortofotót próbálunk majd megcsinálni, amit a kataszteri térképezésben is lehet használni. Nyilván nem arra gondoltunk, hogy a városi nagy méretarány, tehát az 500-as vagy 1000-es térképkészítésben, még a 2000-esben is kételkedett, de hogy a 4000-es külterületi térképkészítésre ez a technológia jó lehet, ezt már akkor láttuk, és nemzetközi szinten elsők, úttörők voltunk abban, amikor a Nemzeti Kataszteri Program indulása előtt már, tehát 1995-96-ban 20 centis felbontású digitális ortofotókat készítettünk ingatlan nyilvántartási, külterületi ingatlan nyilvántartási térképek helyesbítéséhez. Azóta nagyon széles körben tért hódított a digitális ortofotó. Ma már őszintén megmondom, hogy nem örülök annak, hogy a céget és személy szerint engem is a digitális ortofotóval azonosítanak, mert azért a digitális ortofotó, valljuk be őszintén, igazándiból egy mellékterméke a digitális fotogrammetriának, és ma már be kéne látni, hogy az csak egy korlátozottan használható melléktermék. És sokkal nagyobb energiát kellene fordítanunk arra, hogy a digitális fotogrammetriának és a lézer technológiának a hétköznapi földmérési vagy az ingatlan nyilvántartási térképkészítésben a lehetőségeit feltárjuk és kihasználjuk. Ez a true ortofotó, ez egy lépés előre, mert ugye a hagyományos ortofotónak egy nagy hátránya az, hogy az nagyon jó dolog, hogy akár egész nagy felbontásút is lehet csinálni, és a geometriai megbízhatósága valóban nagyon jó, tehát a pixelméret körüli, vagy a pixelméret alatti, ami adott esetben akár 10 centi alatti is lehet, viszont mindez csak a talajszintre igaz. Tehát amikor egy ortofotón digitalizálok vagy mérek, akkor csak a talaj szintjén mért koordináták az igazi vagy helyes koordináták, hogy az épületek és minden a talajszintből kiemelkedő vagy abba besüllyedő részek, azok torzultak, perspektív torzulás bennük van. Na most ez a bizonyos true ortofotó, ez ezt küszöböli ki. Ennek többfajta technológiája volt, hogy hogyan lehet úgynevezett true ortót készíteni, de a lényege az, hogy itt olyan ortofotót állítunk elő, ami minden pontjában, minden pixelében ortogonálisan készül, tehát az épületek is, most leszűkítem az épületekre, mindegyik, mintha felülről lett volna fényképezve, tehát nincs perspektívikus torzulása az épületeknek, és nincs az épületek által, az épületek kidőlése által kitakart területek. Tehát körbe látom az épület körüli
dolgokat anélkül, hogy az épület kidőlne és kitakarna mögöttes részeket, mint ami a hagyományos digitális ortofotón sajnos egy korlátozó tényező. 3D-s modellezések. 3D-s modellezéseket akár fotogrammetriai, akár lézer adatokból csinálunk. Ezek ma már egyre népszerűbbek, és egyre nagyobb részét képezik a tevékenységünknek. Itt is egy kicsit a Bálint táblázatát kritizálnám, bár Bálint most nincs itt, nem a háta mögött akartam, nem én, ő ment el. De a szemébe is megmondom. Tehát nem kritizálom, csak abban a táblázatban, amikor ő jelezte azt, hogy melyik lézer technológia mire alkalmas, mire korlátozottan és mire nem alkalmas, akkor ő ott a légi lézerszkennelést az épületmodellezésre nem alkalmas kategóriába sorolta. Bizonyos szempontból igaza van, viszont az épületmodellezésnek nagyon sok fajtája van. Ugye ismerjük ezeket az LOD kategóriákat, 0, 1, 2, 3. Most az LOD, tehát attól függ, hogy mire készülnek az épületmodellek, milyen részletességű épületmodellek, tehát az LOD 1-est és az LOD 2-est simán lehet lézer adatokból is modellezni, még az LOD 2.1-est is, talán még a 2.2-est is, ennél részletesebbeket már nem, hiszen ott már egyrészt a tetősíkoknak a túlnyúlása, tehát ezek az épületek nem a függőleges falfelületek által megadott épületeket fogják ábrázolni, ebben a Bálintnak igaza van, na de akkor, amikor nagyobb területekre, városokra, mondjuk úgy, hogy csak LOD 2-es modellezésre van szükség, akkor igenis ez egy nagyon hatékony és gyors eljárás ehhez. LiDAR pontfelhő osztályozás, hát erről majd a kollégám előadásában részletesebben lehet majd hallani. Ez azért egy nagyon fontos dolog, mert majd látni fogjuk, hogy azért a lézerpontfelhőknek van egy jelentős hátrányuk. Erről majd beszélni fogok. Tehát igazándiból a lézerpontfelhő az egy buta pontfelhő. Semmit nem tudok róla, csak azt tudom, hogy melyik pont hol van. De hogy mi az a pont, milyen objektumnak milyen része, azt nem tudom. Na most az osztályozás az ezen javít valamit, tehát olyan kategóriákat le tudok szűrni, hogy talajszint, tehát domborzatmodell, nyilván akkor olyat is tudok, hogy a legfelső felület, amit DSM-nek hívunk, tehát a felső felületnek a modellje, és bizonyos objektum típusokat az osztályozás során el tudok különíteni. El tudom különíteni a vizet, el tudom különíteni az épületeket, a növényzetet, általában a növényzet 3 típusát, magasság, tehát alacsony növényzet, közepes magasságú és magas növényzet, a hidakat, felüljárókat, távvezetékeket, oszlopokat, ezeket le tudom szűrni a LiDAR adatokból, és tudok már olyan részhalmazokat, pontfelhőket összeállítani, amik kategóriánként osztályozottak. Térinformatikai szolgáltatások, megjött a Bálint, tehát sikerült a kritikus megjegyzéseimet addig elsütni, amíg a Bálint nem volt itt, majd megbeszéljük vele utána. Tehát térinformatikai szolgáltatások, ezekkel nem nagyon foglalkoznék most, ez csak egy jelzés, hogy ezzel is foglalkozunk, és akkor, mivel a Bálint visszajött, akkor már csak pozitív dolgokat mondhatok róla. Tehát például egy tipikus térinformatikai fejlesztés volt
amit a Bálint csinált. Ugye mi készítjük az előbbi pontban említett 3D modelleket, épületmodelleket. Ezeket különböző formátumban, mondjuk a leggyakrabban használt 3D-sépekben állítjuk elő, viszont szükség volt arra, hogy már egy korszerűbb és jobban kezelhető formátumban, CityGML formátumban is rendelkezésre álljanak, és hát ezt a fejlesztést a Bálint hajtotta végre, majd az előadásban lesz róla szó. És hát az utolsó pont a tevékenységkörünk űrfelvételek feldolgozása. Tehát ezzel is eléggé aktívan foglalkozunk a cég megalakulása óta. És hát egyáltalán, hogy akkor mikor is alakult a cég. A cég ez egy belga tulajdonú a cégcsoport, Belgiumban van a központja, és a cég az 1964-ben, tehát nem ma alakult. Mi 1993-ban csatlakoztunk a cégcsoporthoz, mint önálló magyar vállalat, tehát annak is most már 32 éve. És mi voltunk az elsők így a közép-kelet-európai országok közül, és végül is a mi támogatásunkkal csatlakozott utána Szlovákia, Csehország, Lengyelország, Románia és Bulgária is, tehát ezekben az országban is önálló Eurosense vállalatok voltak. Azért annyit még hadd mondjak el, hogy a magyar Eurosense elég rövid időn belül, tehát a 2000-es évekre már műszakilag meghatározó vezető cége lett a vállalatcsoportnak, és hát ezt a mai napig is ezt a pozícióját tartja. Az eszközeinkről, nem az összesről, csak hát azok, amik meghatározóak, és jelenleg, tehát ezek az Eurosense repülőgépek, ebből jelenleg mi Magyarországon, tehát a Kft. 2 géppel rendelkezik. Az elsővel és az utolsóval, tehát a legközelebb és a legtávolabb álló 2 géppel. A 2 meghatározó szenzort is föltettem ide. Az egyik a Vexel Ultracam Eagle M3 típus, ami jelenleg az egyik legnagyobb teljesítményű digitális kamera a világon. A teljesítménye alatt azt értem, hogy a legnagyobb képformátumú és a legnagyobb felbontású, tehát a leghatékonyabban használható eszköz. A másik a Regal 1560 római 2-es lézerszkenner, ez pedig a lézerszkennereknek a világában az egyik legnagyobb teljesítményű lézerszkenner. És akkor lépjünk át a következő pontra, hogy mi is a lézerszkenner, a légi lézerszkenner, hogy működik és mire jó. Hát ugye a lidar az egy aktív távérzékelési szenzor. Ez mit jelent? A légifényképezéssel szemben, ahol ugye repül a repülő és fényképeket készít. Hogyan készül a fénykép? A természetes fény, a napsugárzás verődik vissza a kamerába, és az hozza létre a kamerán belül a képet. Ezzel szemben tehát az egy passzív távérzékelő eszköz. A lidar az egy aktív, mert a lézerszkenner kibocsátja a lézersugarat, és a mesterségesen generált és kibocsátott lézersugár verődik vissza, és így keletkezik majd a pontfelhő. Erről majd lesz még szó. Még egy nagyon nagy különbség a lézerszkennerés és a légifényképezés között az, hogy mi az alapegysége a további feldolgozásoknak. A légifényképezésnél az alapegység az egy fénykép, azaz egy meghatározott terület, amit az adott fénykép lefed. A lézerszkennernél
A helyzet az más, ott az alapegység az egy pont. Tehát megy a repülőgép, szkenneli az alatta lévő területet, verődnek vissza a kibocsátott lézer sugarak, azokat regisztrálja a szkenner, és ebből úgynevezett pontfelhőt hoz létre. Na most itt a feldolgozandó alapegység az egy visszaverődés, ami akár több pont is lehet. Na most erről majd lesz még szó, hogy nagyon elterjedt az, nem csak Magyarországon, tehát a nemzetközi nyelvben is, hogy a lézer az egy kibocsájtott lézersugárnak több visszaverődése van. És akkor ezt szokták azzal magyarázni, vagy azzal képletesen magyarázni, hogy kibocsátjuk a lézersugarat, az megy, visszaverődik a fa tetejéről, tovább megy, visszamerődik az ágról, tovább megy, visszaverődik az alacsony növényzetről, aztán még tovább megy, és visszaverődik a talajról. Ez nem igaz. Tehát erről majd szó lesz. Visszaverődés egyetlen egy van, de hogy ebből hogy lesz mégis több pont, arról majd később fogok beszélni. Ami ennél még fontosabb, hogy a légi lézerszkennelésből hogyan lesz térbeli pont, mit kell tudnunk ahhoz, hogy térbeli pontokat kapjunk. Ugye, mindjárt az elején le lehet szögezni, hogy a lézerszkenner az nem más, mint egy komplikált lézertávmérő. És itt, mivel hogy Bálint visszajött, egyet kell, hogy értsek vele. Tehát ez a technológia, a lézer távmérésnek a technológiája már az 1960-as évek végén kialakult, a 70-es években már elég széles körben jelentek meg, hát akkor nagyon Rolls-Royce típusú, illetve hát Rolls-Royce kategóriájú lézertávmérők a geodéziában. De hát amikor a légi lézerszkennelésről beszélünk, gyakorlatilag nagyon-nagyon az alapján a dolgoknak, ez nem más, mint egy lézertávmérő. Hát persze azért annál sokkal bonyolultabb, mert ugye amikor lézertávmérőről beszélünk hagyományos értelemben, akkor állok valahol, aztán mérek egy távolságot, akkor tudok egy távolságot. Na most gyakorlatilag itt a repülőgép esetén 3, illetve 4 fontos elem van, amit tudnom kell ahhoz, hogy a visszaverődött pontok térbeli koordinátáját ki tudjam számolni. Először is tudnom kell, hogy a repülőgép akkor, amikor kibocsájt egy darab lézerimpulzust, akkor hol van? Honnan? Hol van az a térbeli pont, ahonnan kibocsájtotta? Hát ezt a GPS adja meg. De hát a repülőgép az nem egyenesen repül, billeg össze-vissza. Azt is tudnom kell, ugye, hogy egy adott pillanatban, amikor kibocsájtotta a lézer sugarat, akkor a repülőgép hogy állt, mert nem mindegy, hogy ide verte, vagy oda verte. Ahhoz, hogy korrekt koordinátákat kapjak a visszaverődésekről, azon kívül, hogy a pozícióját tudnom kell a kibocsátásnak, tudnom kell azt is, hogy milyen irányba, milyen szögbe állt a repülő akkor, amikor kibocsájtottam a lézert. Most ezt egy AMU, egy inerciális szenzor, egy ilyen mozgásérzékelő inerciális rendszer adja meg a repülőgépnek a szögértékeit, a fotogrammetriának ugye omega phi és kappának hívjuk ezt a 3 szöget, a repülésben ezt rollnak, pitchnek és jónak hívjuk. Ezt a 3 szögértéket adja meg abban a pillanatban, amikor a lézerkibocsátás megtörtént. De ez még mind kevés, mert önmagában a lézer szkenner is, ugye szkenner révén
kibocsájt itt egy sugarat, kibocsájt utána itt egy sugarat, kibocsájt ott egy sugarat. Tehát ismernem kell ezt az alfa szöget is, hogy az adott pillanatban milyen szögből bocsájtotta ki a lézersugarat. És akkor az utolsó eleme a dolognak magának a lézersugárnak a hossza, a távolság. Na most, hogyha ezeket az elemeket ismerjük, akkor ki tudjuk számolni azt, hogy az, ahonnan visszaverődött, az a térben hol van. Na és akkor most menjünk oda, hogy több visszaverődése van-e a lézersugárnak? Nincsen. A lézersugárnak is egyetlen egy analóg visszajövő jele van. Az egy másik kérdés, hogy a visszajövő jel az több lokális amplitúdót tartalmaz. És ennek a folytonos analóg jelnek a kiértékelése során mondjuk azt, hogy azok a meghatározó csúcspontok a visszajövő analóg jelből, azok egy-egy ilyen pontnak felelnek meg. Ugye ezt hívjuk hullámforma analízisnek, hogy ennek különböző módszerei vannak, hogy milyen részletességgel és pontossággal tudok meghatározni ilyen jellemző pontokat egy-egy analóg visszajövő analóg jelből. De mindjárt vissza is térek a hagyományosan használt terminológiához, nyugodjunk bele, hogyha nem is helyes, mégis ez van, hogy egy lézersugárnak több visszaverődése van. Tehát ezeket a pikkeket, ezeket a köznyelvben, még a szakmában is visszaverődésnek hívjuk, holott ugye tudjuk, hogy ez nem az. Erre még egy apró példa, ugye, hogy ugyanaz a helyzet, hogy egy ilyen területről jön a lézersugár, visszamegy a visszaverődő jel egy jellemző ponttal, nyilvánvaló, hogy semmi más nem volt. Itt is ugyanaz a helyzet, egy jött. Na most itt a teljes hullámhossz formában, ugye van itt egy, tehát az fog visszajönni nekem, mint forma, és abból 3 koordinátát fogok tudni számolni, 4-et. Na most ezen az ábrán van még egy nagyon fontos része, vagy paramétere a légi lézerszkennelésnek, amiről kevesebbet szoktak beszélni, pedig nem elhanyagolható. Ez a lézerdivergencia. Ugye a köztudatban az van, hogy a lézer az nagyon jól fókuszálható, és kvázi szinte párhuzamos sugárban megy. Ez sem igaz. Tehát annak is van divergenciája, a lézersugárnak, és jellemzően ezt lézerlábnyomnak hívjuk, tehát a talajon igazándiból ez egy kör, vagy hát attól egy síkfelület, egy vízszintes síkon ez egy kör, egy lejtőn egy ellipszis alakú nyom. Na most jellemzően ez 10 és 30 cm között van az átmérője a talajon. Na most, hogy ez miért érdekes? Hát egy sík területen nincs különösebb jelentősége. Na most viszont egy ilyen területen, egy ilyen meredek részen már azért van jelentősége, hogy milyen az átmérője a lézer lábnyomnak, de itt is úgy történik a meghatározás, itt gyakorlatilag a visszaverődött jelnek
az abszorció, tehát az energia tartománya az egy Gauss görbe. És ennek a Gauss görbének a maximumát veszi, és ott lesz majd a reprezentációja a lézerpontnak. Tehát azért ezt Magyarország területén ennek olyan különösebben nagy jelentősége nincsen. De mondjuk az Alpokban, ahol sziklás és nagyon meredek hegyoldalak vannak, ott azért nem mindegy, hogy mekkora a lézer lábnyom átmérője. Milyen típusú mechanizmusok vannak, és ezek, hát ezt nem tudom, hogyan lehetne ezt a pattentet, a pontformát, vagy a pont, tehát amikor leszkennelünk valamit, tessék? Nagyon jó, köszönöm. Tehát a lézer mintázat milyen a dolognak. Ja, van olyan, amikor a lézer sugarat egy tükörre vetítik rá, és az a tükör oszcillál, akkor egy ilyen V-alakú, vagy hogyha ez folytonosan, akkor színuszoid alakú pontmezőt fogok kapni a végén. Akkor van egy forgó prizmára vetítjük rá, és az veri úgy vissza kifelé a lézersugarat, hogy az ilyen párhuzamos vonalakban adja a pontokat. Aztán van egy ilyen ferde prizmára, ferde forgó prizmára vetíti rá, az meg ilyen ellipszisekben, ilyen haladó ellipszisekben fogja a pontokat eredményezni. Hát aztán van az üvegszálas, az is párhuzamos mintázatot fog adni. Most a Riegelnek a szkennerei az egy speciális, de előtte, bocsánat, ezt szeretném elmondani, tehát ennek a V vagy színuszoidos mechanizmusnak a nagy hátránya az, hogy a pontsűrűség az különböző. Tehát a lefedett sávoknak a szélén sokkal nagyobb a pontsűrűség, mint a repülési tengely alatt a pontsűrűség. Tehát egy inhomogén pontfelhőt, pontmezőt fog eredményezni, aminek a kezelése eléggé nehézkes. Ezt úgy szokták küszöbölni, hogy mesterségesen átinterpolálják egy szabályos rácsra a lidar adatokat, de hát azt tudjuk, hogy ez már mind utána információveszteséggel és torzulással jár. A Riegelnek a megoldása az egy nagyon ötletes megoldás, egy ilyen 4 oldalú prizmára vetítik rá, és az egy szabályos pontrácsot fog eredményezni a talajon. Most egy kicsit a történetéről a lézerszkennereknek. Az 1990-es évek második felében jelentek meg olyan lézerszkennerek, amiknek már a gyakorlati alkalmazásban volt hasznuk, tehát használható lézerszkennerek. Ezek közül az első az Azimut nevezetű lézerszkenner volt, ami 1998-ban jelent meg. Hát én ezt végigéltem, mert ez volt az első lézerszkennerünk, fantasztikus volt, 15 kHz-es, és rettentő nagy küzdelem árán, borzasztó, bonyolult és drága eszköz volt. 1-2 pontot tudtunk a terepen meghatározni vele, 9-16 négyzetméteren. Tehát 9-16 négyzetméternyi területen volt 1-2 visszaverődött pont. Most
majd erről még egy kicsit később beszélni fogok, hogy mi volt a lényege. De aztán utána gyorsan elkezdtek fejlődni ezek a szkennerek. 2008-ban már 240 kHz-es volt az 560-as Riegel szkenner frekvenciája, ami már 1-2 pontot per négyzetméterenként tudott. Aztán pár évvel később már 400 kHz-es volt a 680i, azzal már kényelmesen 6-10 pontot tudtunk négyzetméterenként elérni. Aztán 2013-ban már a 600 kHz-es, amivel már 8-12 pontot tudtunk a gyakorlatban elérni. Majd 2017-ben megjelent a Riegelnek egy teljesen új konstrukciója, ami egy ilyen dual szkenner, tehát egy berendezésben 2 szkenner van igazándiból. Ez már 2 MHz-es szkenner volt, és 15-30 pont per négyzetméter pontsűrűséget tudott produkálni. Aztán amivel jelenleg dolgozunk, az már egy 4 MHz-es szkenner, amivel 30-60 pont per négyzetméter pontsűrűség simán elérhető. Egy picit visszatérnék még az első dual szkennerhez. Annak volt egy olyan verziója, és majd erről lesznek még érdekes dolgok. A 2 szkennernek más és más a hullámhossza. Általában infravörös hullámhozban működnek ezek a szkennerek, de ennek a 1560 DV típusú dual szkennernek az egyik csatornája az úgynevezett zöld lézer hullámhosszon, tehát a zöld tartományban működött. Ennek azért volt jelentősége, mert az infralézer nem verődik vissza a nedves vízes felületekről, tehát a vízről, a víz elnyeli. Na most ez a zöld lézer, ez viszont átmegy a vízen. Tehát, hogyha a víznek a konzisztenciája olyan, akkor a meder aljáról is van visszaverődésem. Hát azért ez ugye, erősen korlátozott ennek a lehetősége, mert ahogy mondtam, a víznek olyannak kell lenni, tisztának, lebegőanyag tartalma ne legyen túl magas, stb. De majd látunk erre példákat. Most visszatérve egy kicsit a konstrukciókra, erre a dual lézerszkenneres konstrukcióra, ennek van egy másik, azon túl, hogy 2 lézerszkenner van együtt, tehát dupla a pontsűrűsége, van egy másik nagyon érdekes dolog. Ugye az eddigiekben arról volt szó, hogy a lézer szkennelés az a repülés irányára merőleges, függőleges síkban történik. Na most itt a 2 lézerszkennert 14 fokkal különböző irányban elfordították, tehát az egyiknek a szkennelési síkja az ilyen, a másiknak a szkennelési síkja olyan. Tehát a két szkennelési sík 28 fokot zár be egymással. Most ennek mi a jelentősége? Ez egy olyan hatást eredményez, minthogyha előre és hátra is látna a lézerszkenner. Ennek az a következménye, hogy jobban belát az épületek és a fák közé, és jóval több visszaverődés jön vissza a függőleges felületekről, például épületek függőleges falfelületéről, például fa törzsről. Tehát ez egy nagyon ötletes és a gyakorlatban nagyon jól bevált technológiai újítás volt.
Na és akkor lépjünk át a harmadik fejezethez, hogy hát miért szeretjük, vagy miért nem a légi lézerszkennelést. Mire találták ki, mire jó, és miért szeretjük. Most alapvetően a fotogrammetriai megoldásoknak a korlátozottsága volt az, ami arra ösztönözte a fejlesztőket, hogy hát próbálják meg ezt a lézert használni. Hát, ha azokat a dolgokat, amiket a fotogrammetriával, a légi fényképekkel nem lehetett megoldani, azokat hát, ha ezzel meg tudjuk oldani. Mik voltak ezek a korlátok? Hát ugye az, hogy a légifényképpel nem látok be a növényzet alá. Most a szakmánknak, a földmérésnek az egyik nagyon fontos feladata réges-rég a domborzatnak az ábrázolása. Most a hagyományos földmérésben ugye mik voltak a lehetséges módszerek? Mondjuk területszintezés. Baromira drága, nagyon lassú. Hát, hogyha nagyon részletes területfelmérést, ha már nem is szintezéssel, hanem tajméterrel csináltuk, akkor is jó esetben 20x20 méteres rázsba, hogyha mértünk, az már sűrű volt. Ez baromi nagy munka, nagyon drága. A fotogrammetriával sem nagyon tudtunk sokkal sűrűbb rácsot mérni, mert ott is minden egyes rácspontot meg kellett mérni a fotogrammetriával. Ráadásul, és itt jön a másik nagy probléma, hát valljuk be őszintén, a fotogrammetriai mérés magassági pontossága nem volt olyan, jaj, de jó. De miért nem? Az is egy nagyon érdekes dolog, gondoljunk bele, hogy a fotogrammetriában nem közvetlen mérést hajtunk végre. Ugye akkor, amikor szintezünk, akkor minden pontnak megmérjük a magasságát, vagy akár tajméterrel meghatározzuk a koordinátáit és magasságát. A fotogrammetriánban a fényképet készítem el, és utána a fényképet mérem. Tehát egy közvetett mérés hajtok végre, és a képeknek a tájékozottsága, a tájékozás pontossága már alapvetően meghatározza a fotogrammetriai meghatározott pontoknak a pontosságát. Tehát a pontos domborzat modellek előállítására az akkori fotogrammetria, és itt még a 90-es évek elejéről beszélek, vagy addig, az nem volt elég jó, nem volt elég pontos. Geodéziailag meg kifizethetetlen és időben beláthatatlan volt, hogy mennyi idő alatt lehet megfelelő sűrűségű, magassági adatot gyűjteni. Tehát ezek voltak azok a dolgok, amik miatt elkezdtek gondolkozni, hogy mi lenne, hogyha lézerrel tudnánk szkennelni repülőgépről, ami belát a növényzet alá. De láttuk azt, hogy idézőjelben a többszöri visszaverődés, azért itt megint egy megjegyzés. Ha a növényzet már kifejlődött, akkor nem lát be a lézer sem. Sőt, ha tűlevelű, örökzöld, akkor is csak nagyon korlátozottan lát be a fák alá. De lombtalan időszakban tökéletes. Nagy pontosságú, direkt magasságmérés. Ugye láttuk azt, hogy működik. Ha én tudom, hogy milyen irányba bocsátottam ki a lézersugarat, annak van egy visszaverődése, gyakorlatilag annak a vektornak az irányát és hosszát mérem, ez gyakorlatilag egy direkt mérés. Pontosság. A gyakorlatban a lézer meghatározásnak a magassági pontossága nyilván, hogy felülettől függ, tehát más egy aszfaltozott vagy betonozott, tök sima kemény felületről, mint egy füves, bokros területről. De a kemény felületről, tehát a tiszta kemény felületről olyan
6-7-8 centi abszolút magassági pontosság érhető el általában a lézerszkennerekkel. Nagy pontsűrűség. Ugye az előbb szó volt arról, hogy ha hagyományos geodéziával, vagy hagyományos fotogrammetriával akarok magassági pontokat, meg terület szintezés, felület modellezéshez, hát olyan 20 méteres, 10 méteres rácsot, ha mérek, az már borzasztóan drága. Na most a nagy pontsűrűség, a lézerszkennereknél láthattuk, hogy most nem az első azimut szkennerre gondolok, hogy 10-20 négyzetméterenként volt egy darab pont, hanem később már a négyzetméterenkénti több pont bőven bejött. Tehát ezt a fotogrammetria ezzel nem volt versenyképes. Egyszerűbb, olcsóbb, gyorsabb feldolgozás, rossz látási viszonyok mellett is alkalmazható, még éjszaka is, ugye, hát ez is egy óriási előnye a lézerszkennerésnek, és ez nem vicc, hogy akár éjszaka is lehet lézerszkennelni, abszolút gyakorlatban előforduló eset, viszont azt tudni kell, hogy nem lehet a felület nedves, vizes, mert akkor nem fog visszaverődni a lézer sugár. Na most, azért a lézer sem mindenható, vannak hátrányai is a fotogrammetriával szemben. Kevésbé pontos a helyzeti meghatározása. Tehát láthattuk, hogy mi az elve a lézerszkennelésnek, tehát hány GPS szögértékek, a repülő szögértéke, ezeknek a meghatározása azért mind hibával terhet. Tehát a helyzeti megbízhatósága a lidar visszaverődéseknek az inkább olyan 10-15 centi körüli, tehát durván duplája a magassági pontosságnak. Nincs képszerű kvalitatív információ, csak térbeli buta pontok halmaza. Ugye a fotogrammetriában, amikor fotókkal dolgozok, akkor látom, hogy mi micsoda. Képszerűen látom, ez egy épület mellett egy kutyaól, stb. Most a lidarban nem tudom. Tehát látok egy ponthalmazt, aminek a formájából vagy kikövetkeztetem, vagy nem, hogy az micsoda. Volt arról is szó, hogy bizonyos geometriai, statisztikai eljárásokkal tudok osztályozni. Tehát objektumtípusokat leválogatni. De igazándiból minőségi információt nem kapok. Tehát ez egy hátránya a lidarnak. Na most ez a kép, ez a 2000-es években, a 2010-es évek közepéig volt igaz. De mi történt utána? Mindkét technológia, értem ez alatt a fotogrammetriát és a lidart is, rohamosan fejlődött. Nem csak az adatnyerés eszközei technológiája, hanem az adatfeldolgozás is. Ma már a két technológiát inkább úgy tekintjük, hogy egymást kiegészítő technológiák, és nagyon gyakran a két technológiát együtt alkalmazzuk. Már az eszközöknél is manapság nagyon tehát elterjedtek, vagy használatban vannak úgynevezett hibrid rendszerek, ami lézerszkennel és fényképez is egyszerre. Ma már az egyes eljárásoknak az előnyeinek, hátrányainak a megítélése sokkal, de sokkal árnyaltabb. A fotogrammetriai pontfelhő pontsűrűsége ma már nagyságrendekkel meghaladja a lézer. Láttuk az elején, hogy mennyivel nagyobb pontsűrűséget tudott produkálni a lézer technológia. Igen ám, de közben a pontfelhő alapú fotogrammetria technológia is kialakult, tehát gyakorlatilag minden pixelre kapok pontot a fotogrammetriára. Hát képzeljük el, hogy egy 10x10 centis
felbontású képből tudok olyan fotogrammetriai pontfelhőt előállítani, ami négyzetméterenként 100 pontot ad. És ma már nem csak 10 centis felbontású, 3-5 centis felbontású fényképekkel dolgozunk. Tehát nagyságrendekkel ma már a fotogrammetriai pontfelhőnek a pontsűrűsége nagyobb, mint a lidaré. Az automatikus feldolgozás is hatékonyabb és olcsóbb, mint korábban volt. Ez alapvetően a számítástechnikának, és bár én nem szeretem ezt a meghatározást, Bálint ezt tudja, ezen sokat vitatkoztunk, a mesterséges intelligencia egyre nagyobb szerepet fog kapni, és kap az automatikus feldolgozásban. Ráadásul a fotogrammetriának bejött egy új megoldása, hogy nem csak függőleges kamerákkal fényképezünk, hanem mellette ferdetenként. Tehát van egy függőlegesen lefelé úgynevezett nadír kamera, és van kettő, az egyik előre, a másik hátra néz, az egyik balra, a másik jobbra néz. Tehát 4 irányba is. Most ezekkel, meg azzal, hogy a képeknek a hagyományos fotogrammetriában a hagyományos 60-30%-os átfedés helyett ma már jellemzően 80-70% átfedésben készítjük a képeket. Tehát egymás utáni képek 80%-os átfedéssel, sorok között pedig 60-70%-os átfedéssel. Ezeknek a hatása a fotogrammetriai pontfelhőben is az, hogy ugyanazt a pontot, vagy ugyanazt az objektumot több részről is látom, körbe látom. Tehát sokkal kisebb lett azon területeknek az aránya, ahol nem látok be a növényzet alá. Tehát a kitakart területek is jelentősen csökkentek. Ezzel együtt még mindig a lézernek jelentős előnyei vannak pontosságban, abban, hogy azért mégiscsak hatékonyabban lát be a növényzet alá. Tehát a kettő nem egymással versenyző, hanem ma már egymást kiegészítő technológia. És itt, ha már versenyről van szó, egy nagyon fontos dolgot szeretnék elmondani, mert nagyon sokszor rám sütik, hogy drónellenes. Abszolút nem vagyok drónellenes. Tehát mindegy, a drónnak is, az embervezette légitávérzékelésnek is megvan a maga szerepe. Bálintnak a táblázatában ezt láttuk. Igenis, mérnökgeodéziai feladatokhoz, épületek, egyedi épületek felméréséhez, dokumentálásához valóban a drónok alkalmazása sokkal, de sokkal előnyösebb. Viszont nagyobb területeknek a felméréséhez a légitávérzékelés az, ami hatékonyabb. És akkor a következő rész, paradigmaváltás az 1990-es évek végén. Ez nekem veszőparipám, szerintem nagyon fontos ennek a felismerése. Nézzük meg, hogy én mit értek ez alatt. A digitális fotogrammetria, és ezen belül is a pontfelhő alapú fotogrammetria és a lézertechnológia alapjaiban változtatta meg a térképészetet. Korábban évszázadokon keresztül, tényleg, ha visszagondolunk a szakmánk történetet, évszázadokon keresztül, mire ment ki a játék? Új eszközöket, új eljárásokat konstruáltak, találtak fel annak érdekében, hogy a mérésnek a pontossága, megbízhatósága, a mérésnek a hatékonysága és gazdaságossága az egyre jobb legyen. De maga a mérés az megmaradt. Tehát kezdetben volt a mérőszalagos mérés, aztán jött az előbb említett lézertávmérőknek az alkalmazása, de ég és föld, ugye?
De a lényege, hogy a távolságot mérem meg, az ugyanaz. A technológia változott. Tehát a térképezendő objektumnak a geometriai tulajdonságait mértem meg direkt méréssel. És ehhez fejlődtek az eszközök és eljárások évszázadokon keresztül. Na most a pontfelhő alapú térképészet elsődleges célja ma már nem a méréseknek a végrehajtása, hanem az, hogy ezekkel a technológiákkal leképezzem a környezet modelljét, és a szükséges méréseket, ha kell egyáltalán majd mérnem ezeken a modelleken, azt már a modellen hajtom végre, tehát nem közvetlenül a valóságot mérem meg egyre jobb eszközökkel. Tehát nem tudom, hogy érthető-e ez a nagyon fontos különbség, tehát eddig mértünk és térképet szerkesztettünk a mérési eredményekből. Most a valóság modelljét készítjük el. Tehát ezek a pontfelhők a valóságnak egyre, nem véletlenül angolul azt mondják, hogy a twin, tehát az ikertestvérét, a valóság ikertestvérét hozom létre. És azt hozom be az irodába, a számítógépbe. És megint nincs itt a Bálint. Ja, itt a Bálint. A mesterséges intelligencia. Nem véletlenül szúrtam be azt a kis mellékmondatot, vagy zárójeles mondatrészt, hogy ha egyáltalán szükség lesz az így előállított modellek mérésére. Mert lehet, hogy azokat a tulajdonságokat, amikre nekem szükségem van majd a felhasználás során, lehet, hogy a mesterséges intelligencia elő fogja tudni állítani abból a modellből, ami nekem most már ott van. Tehát ez véleményem szerint ez valóban egy paradigmaváltás. Tehát a szakmánk több száz éves története során ilyen jellegű nagy lépés, nagy változás nem volt soha. Még a grafikus és digitális térkép sem volt egy ekkora váltás, mert ugye a grafikus térképet rajzoltuk, vektorokat rajzoltunk, a digitálisan ezeket a vektorokat digitálisan tároltuk el. Na hát ez csak egy ilyen kis filozofikus kitérő volt. És akkor néhány tipikus alkalmazás a PCS-sel, egy kicsit mondjuk a PCS-re leszelektálva. Egyáltalán a PCS születése. Erről Zsolt nincs. De nem kell, hagyjad, ő ezt tudja. De hát barátom Bálint, ő is ott volt ennek a születésekor. Mi történt? Nekem volt egy kis kitérőm az Eurosense-től, amikor megkértek, hogy a Geodézia ZRT-nek legyek a műszaki vezérigazgató helyettese. Ez volt 2010-ben. És akkor nekem az volt, már akkor volt egy ilyen beütésem, ugye az Eurosense-nél már foglalkoztam légi távérzékeléssel, légi szkennerekkel, mert hát akkor én már, tehát mielőtt a geodéziához 2010-ben visszajöttem, akkor az egész vállalatcsoportnak voltam már az Eurosense-nél műszaki igazgatója, tehát láttam azt, hogy hogyan használjuk a lézer technológiát Európa szerte, de a Riegellel is nagyon jó kapcsolatom volt, és a Riegel akkor fejlesztette az első ilyen dual head-es mobil térképező rendszerét, ez volt a VMX 250-es, ami 2 lézerszkennert tartalmazott, meg 6 darab digitális kamerát. És ez egy autóra föl lett szedve, hát ez nekem baromira tetszett,
és akkor a Geodézia ZRT-nek a vezetését rá tudtam venni arra, hogy vásároljunk egy ilyet, 2011-ben, és ez annyira új volt, hogy az első alkalmazói voltunk ennek a VMX 250-esnek. Ráadásul volt egy másik ötletem, hogy tegyük föl ezt, használjuk ezt, ne csak az úton megy az autó és az utcákat, hanem vasúti felmérés. Na, ez annyira megtetszett a Riegelnek is, hogy csináltunk 2011-ben egy ilyen munkát, egy nagyon korszerű megoldással felszereltük egy ilyen vasúti kocsira, és a Gyesevnek az egyik vonalán így végig mentünk. Ennek egy ilyen videó dokumentációja, amit akkor a Riegel készített, és hát a Riegelnek a honlapján ez nagyon sokáig fönn volt. Most amikor megvettük ezt a ketyerét, akkor azért nagyon gyorsan levágtam, hogy itt olyan mennyiségű adat keletkezik, ami nagyon szép, csak minek? Tehát, hogy ebből használható adatokat nyerjünk ki, ahhoz kellene valami olyan szoftver, egy olyan alkalmazás, amivel a legfontosabb dolgokat ebből ki tudom nyerni. És akkor megkerestem a Digikartot, hogy van-e kedvük foglalkozni azzal, hogy ezekből a LIDAR adatokból hogyan lehetne használható információt kinyerni, mondjuk vektorok formájában, meg attribútumok formájában, és hát őket ez a dolog érdekelte, és hát így született aztán a PCS. Bálintot nem véletlenül említem ilyen gyakran, ne haragudj érte, hogy így fogom mondani. Akkor, amikor én főmérnökként, vagy hát műszaki igazgatójaként a geodéziának ehhez az új technológiához megpróbáltam új embereket keresni, hát baromira nehéz volt. És akkor valaki mondta, hogy van egy lökött fiatal ott a főiskolán, aki még nem végezte el, de ennek a dolognak szerelmese. És én fogtam magamat, és lementem a Bálinthoz, Fehérvárra. Na így kezdődött aztán a kapcsolatunk, ami hát tart a mai napig, hol így, hol úgy, de hát kétségtelen, hogy ennek a témának Bálint az egyik legkomolyabb szakembere lett. Na, menjünk akkor tovább. Én inkább a 2013-as évtől mutatnék néhány példát, mert akkor vált ez a dolog már tényleg komolyá. Ez alatt az idő alatt a négyzetméterenkénti 5 ponttól eljutottunk a négyzetméterenkénti 60 pontig ezekkel az egymást követő eszközökkel. Most ez itt egy nagyon szép példa és minta arra, hogy a lézer mennyire jól belát a fák közé, és mi mindent láthatunk akkor, hogyha leszűrjük a növényzetet. Kaptunk egy megbízást a Plitvicei Nemzeti Parknak a felmérésére, és ez ott ennek egy részlete úgy, hogy a DSM, tehát a növényzet felső takaró felülete, hogyha ebből leszedem a növényzetet, akkor ezt kapom. Tehát azt hiszem, hogy nagyon jól látszik, hogy itt a domborzatból szinte nem látok semmit, és itt, amikor leszedtem, akkor ennyire markánsan a domborzat, a topográfia, minden kijön. Ezek a pöttyök rajta, nagyon érdekes, ez egy karsztvidék, és a víznyelőknek a helye, de ugyanannak egy területnek egy másik példája, ez is a DSM, tehát még a növényzettel, ez meg nélküle. Tehát látszik, hogy az erdei utak, akár ezek, akár ott fönt,
azok milyen jól kijönnek akkor, amikor a növényzetet leszűröm, holott ugye a növényzettel az ég egy világon semmit nem látok belőle. Tehát ez egy mintapélda arra, hogy milyen részletességgel tudom valóban a domborzatot. Aztán egy csomó vízügyi munkát csináltunk. Ez az árvízi kockázatkezeléshez egy Európai Uniós direktíva alapján a folyók, kis vízfolyások, aztán volt egy BECA, vízgeo, aztán a drávának, az ősdrávának a felmérése. Tehát összesen több mint 20 000 négyzetkilométert és több mint 7 000 kilométernyi vízfolyást mértünk fel, közel azonos paraméterekkel, tehát az 5 pont per négyzetméter és fényképi anyag 10 centis felbontású. És ebből készítettünk félméteres domborzatmodellt és felületmodellt. Hát ennek egy jellemző mintája, amin lehet, ez PCS-ben van, tehát na ezt csak azért mondom, mert visszajött a Zsolt, nehogy azt mondja, hogy itt a PCS-ről nem is beszélek. Tehát ez a PCS-be, ez TIN modellt is képes a PCS generálni, és akkor TIN modellben jeleníti meg a felületet, de az osztályozott részleteket is külön meg tudja jeleníteni, tehát épületek, növényzetek. Tehát ez egy jellemző példa a vízügyi munkákra. Szintén vízügyi munka, de nagyon speciális lett, Balaton és a Balaton part felmérése. Ezt azzal a Riegel Dual Scannerrel csináltuk, aminek az egyik szkennere a zöld lézeres. Na most, hogyha ezt jobban megnézitek, itt lehet látni a víznek az alját, tehát a medret, és a vízszintet. Tehát itt egy kicsit jobban látszik. Ugye a PCS-nek az egyik nagyon jól használható és nagyon felhasználó barától, hogy megosztja a képernyőt. Az egyik részen egy metszetet kijelölök, és akkor az 3D-ben megjelenik a másik oldalon. Tehát itt ugye a partvonal, a növényzet, a meder és a víz. Tehát itt látható, hogy a part nem mindenhol, tehát amit mondta, azért a Balaton nem egy olyan kristálytiszta felület, ahol mélyen belátott volna, de olyan 1 méter körüli mélységig visszajött a meder. Ez is egy ugyanolyan minta, ugye a partvonal, aztán a vízi növényzet, alatta idáig látszik a meder és a víz felület. Itt egy ugyanaz, tehát ez egy nagyon érdekes és tanulságos munka volt Balaton. A következő, amit megmutatok, az egy szlovákiai munka, amit csináltunk. 2017-ben a szlovákok elhatározták, hogy hát ők nem akarnak lemaradni Európától. Egész Szlovákiára 15 pont per négyzetméter lézerfelmérést indítottak el. 2017-ben, most már ennek a második újítása megy. Hát közel ugyanúgy, ahogy nálunk. Most ebből több mint 4000 négyzetkilométert mi csináltunk Szlovákiában, és hát abból egy részlet, egy erdő részlet, ahol jól látszik. Mondjuk azért ennek a kivetítőnek a minősége nem egészen olyan, mint egy számítógépé, tehát azért a valóságban ez sokkal jobban látszik. Azért itt látszik, hogy a domborzat és a fák, a fa egyedek azért aránylag jól láthatók, és akkor felmerült annak az igénye, hogy mi lenne, hogyha a DigiCart a PCS-be fejlesztene egy olyat, hogy ilyen automatikus vagy félautomatikusan felismerni a fát, és a fának a főbb
paramétereit egy adatbázisba el lehetne tenni. Úgyhogy ez annak a megoldásnak egy képe, illetve egy másik képe, ahol a zöld massza térfogatot is lehetett számítani. Azóta továbbfejlesztették, és nem ilyen Móriczka módon, hanem voxellel lehet pontosabban megbecsülni a zöld masszát. Mi történt? Hogyan? Mondja, tömeget, zöld tömeget. Nem? Na, akkor hogy kell mondani? Igen? Aha. Jó, hát én ehhez nem értek, de ezért örülök az együttműködésünknek, mert tanulni fogok tőled. Na, aztán egy következő munka, ami egy ilyen nagyon fontos és ikonikus munkává vált Horvátországban, először Dubrovniknak a komplex felmérése. Ez lézerszkennelést, légifényképezést, domborzatmodellkészítést, felületmodellkészítést, 3D épület, LOD 2.1-es épületmodellek készítését jelentette. Most itt is a lézerszkennelést azzal a dual szkennerrel csináltuk, aminek az egyik része a zöld lézeres, tehát itt is lehet majd jól látni, itt van ez a részlet, ahol már az osztályozott pontfelhő van, és lehet látni azt mindjárt, hogy a meder domborzatot is egészen 11 méterig lehetett kiértékelni. Ez egy eléggé ritka lehetőség volt. És igazándiból ez után csináltuk a Balatont. Ez is Dubrovniknak egy másik része, itt olyan 5 méterig láttunk le, érdekes módon ez is változik még ott is. Aztán egy másik helyen itt 9 méter volt. No, aztán ezen felbuzdulva a horvátoknak megtetszett, amit csináltunk, és 2021-22-ben Splitnek a hasonló 3-dimenziós felmérését készítettük el, ahol hát, a pontfelhő, a fotogrammetriai 3D modell együttes ábrázolása, ez is PCS-ben van, Zsolt itt van. Tehát a PCS annyira intelligens, hogy mindenfajta adatot, tehát lidar adatot, fotó adatot, ortofotókat, vektorokat, attribútumokat, mindent tud együtt is kezelni. Tehát itt ezekre látunk szép és látványos példákat. Azért sem Dubrovnik, sem Split nem arról híres, hogy nagyon egyszerű lenne az architektúrája, tehát borzasztó szűk utcák, régi szűk utcák, aránylag az utca szélességehez képest magas épületek, tehát nem volt egy egyszerű ügy, de hogy megugrottuk ezt a magasságot, arra jellemző az, hogy most Split újra megrendelte, tehát 2022 után idén megint csináljuk Splitet, tehát felújítjuk ezeket az adatokat. No, aztán, és ez lesz most már az utolsó rész, ez a szimultán légitávérzékelés, amikor nagyformátumú fotogrammetriai kamerát és lézerszkennert használunk egy repülésen belül. Ez Monor volt az első ilyen, ez is 2022-ben csináltuk. 5 cm-es felbontású képeket készítettünk, és 15 pont per négyzetméter lidar adatok. Hát itt egy pár példa, ez a felületmodell, ez maga a TrueOrtho,
ez a LIDAR pontfelhő, és ez meg már az LOD modell, amit ezekből az adatokból készítettünk. Most egy hasonló jellegű feladatot hajtottunk végre tavaly, csak egy picit nagyobb volt, mint a Monor, és 7,5 centis képfelbontással és 15 pont per négyzetméter lidarral, úgy, hogy az átfedések 80% képátfedés soron belül és 60% sorok között. Egy picit nagyobb terület, Veszprém vármegye. Most ez egy szezon alatt elkészült az egész vármegyére. Hát ebben nem nagyon mennék bele, csak olyan elrettentő példaként, hogy azért egy-egy ilyen repülésnek a megtervezései, műszaki paramétereinek az optimális megválasztása, ez csak a LIDAR szkenner paramétereinek a tervezése, ez pedig a vele szimultán végrehajtott légifényképezésnek a műszaki paraméterei. Most ezzel nem untatnálak benneteket. Ez egy Balaton parti rész, csak azt, hogy lássátok, hogy ez azért egy eléggé sűrű repülés volt, nagy átfedésekkel. És akkor végezetül néhány érdekes kép. Ez ebből a projektből való. Ezen az oldalt, tehát a LIDAR pontfelhők, és ugyanarról a területről a fotogrametriai pontfelhő. Hát azért ebből látszik, hogy a LIDAR pontfelhő az sokkal rendezettebb. Tehát a fotogrametriai pontfelhő ugyan sokkal nagyobb pontsűrűségű, de zavartabb. Tehát a zaj nagyobb benne, mint a LIDAR pontfelhőben. Ez ugyanaz, egy más jellegű részlet, ahol azt lehet látni, hogy a LIDAR az ugye egy kicsit már a lombos időbe belecsúsztunk, mert a megrendelő későn rendelte meg. Tehát ott látszik, hogy a LIDAR azért a talajszint az kvázi teljesen folytonos. Ezen az oldalon, ott azon a részen, ahol az a sűrű növényzet van, ott a fotó nem látott be. Itt ugyanaz, hogy itt az épület mellett, itt a LIDAR, hát van egy kis szakadás, de gyakorlatilag áthidalható. Itt egy elég nagy részen nincs. És itt még azt is lehet látni, hogy ez a fajta lézerszkenner, ugye ez a duál, hogy mennyire jól visszaadja még a függőleges falfelületeket is. És akkor zárásként